te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, ahová megyek. Te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, ahová megyek. Jézus Krisztus várott rám, Jézus Krisztus várott rám, Jézus Krisztus várott rám, ahová megyek. Jézus Krisztus várott rám, Jézus Krisztus várott rám, ahová megyek. Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, ahová megyek. Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, ahová megyek. Te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, ahová megyek. Te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, ahová megyek. Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, ahová megyek. Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, Isten szép országa ez, ahová megyek. A bemelegítés megvolt. Számomra nincsen más remény, Jézus vérében bízom én. Magamban én semmi vagyok, az ő nevében bízhatok. Ismeritek? Még egyszer. Számomra nincsen más remény, Jézus vérében bízom én. Magamban én semmi vagyok, az ő nevében bízhatok. Sarokkő bűnösnek megmentő, köszik a viharban, ő az Úr. Ha jönnek
jelzi harcsonak. Halleluja. Ó, bár csak eljutnék oda. Halleluja. Igazsággal lesz öltönyöm, végleg a mennybe költözöm. Végleg a mennybe költözöm. Krisztus lett sarokkő, bűnösnek megmentő, kőszikla viharban, ő az Úr. Krisztus lett sarokkő, bűnösnek megmentő, kőszikla viharban, ő az Úr. Krisztus lett sarokkő, Daninak megmentő, kőszikla viharban, ő az Úr. Gyertek, valljuk meg együtt, és tedd oda a saját neved. Krisztus lett sarokkő, tedd oda neved. Daninak megmentő, kőszikla viharban, ő az Úr. Urunk, imádunk téged, és köszönjük azt, hogy te lettél a mi megbántunk, te lettél a mi szabadítónk, és ma te bérenváltó gyermekeidként állhatunk a jelenlétedben. Fenségbe öltöző, örüljön a föld, örüljön a föld, mert fény veszi körül. A sötétség menekül, megremek a szól, megremek a szól. Mi nagy Istenünk, énekeljük mi nagy Istenünk, lásd meg mi nagy Istenünk.
Halleluja! Folytatni fogjuk az alkalmat, köszönjük Dani, Anett, az Úr jelenlétébe vezettetek bennünket. Nem kell túl sok ének, nem? Ahhoz, hogy az Úr jelenlétébe menjünk. Sokszor egy akkord elég. Sámuel, szeretettel kérlek, hogy Zsolttal együtt folytasd a szolgálatot. Nagyon áldott volt a délelőtt, és hiszük, hogy Isten most is szólni fog hozzánk. Bien, c'est une joie de vous retrouver. Nagyon örülök, hogy újra találkozunk. C'est certainement l'heure la plus dramatique pour un pasteur. Azt gondolom, hogy egy pásztor számára ez a legdrámaibb óra. Parce que c'est le moment où vous allez vous examiner de l'intérieur. Mert ez az a pillanat, amikor mélyen magatokba néztek. Alors, je vous donne l'autorisation, si vous voyez votre voisin avoir des faiblesses. Úgyhogy felhatalmazlak arra, hogyha látod, hogy kezd gyengülni a szomszédod. Donnez-lui un petit coup comme ça. Akkor egy kicsit így. Vous savez, on raconte l'histoire suivante. Tudjátok, van egy történet, amit szoktak mesélni. Un pasteur et un chauffeur d'autobus sont morts tous les deux. Van egy pásztor és egy buszsofőr, mind a ketten meghaltak. Vous la connaissez? Ismeritek akkor? Okay. Jó. Alors je vais même pas la raconter. Akkor nem untatlak azzal, hogy elmeséljem. J'ai juste envie de vous dire, si vous m'aimez, faites tout pour ne pas dormir, je veux aussi aller au ciel. Én csak azt akartam volna mondani, hogy ha szerettek engem, akkor próbáljátok meg nem elaludni. Én is szeretnék a mennybe kerülni. Bien. Le thème de cet après-midi sur le programme que vous m'avez gentiment donné était comment être efficace dans son ministère au travers du Saint-Esprit. A mai téma, amit kedvesen adtatok nekem, az az, hogy hogyan lehet hatékony szolgálatot végezni a Szent Szellem által. Je crois que personne ne peut être efficace s'il n'a pas conscience du besoin qu'il a de travailler avec le Saint-Esprit. Úgy gondolom, hogy senki sem lehet hatékony, hogyha nincs tudatában annak, hogy milyen abszolút mértékben rászorul a Szent Szellemre. Rappelez-vous, Acte 1, verset 8, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Az apostolok cselekedetei 1.8-ban azt olvassuk, hogy ellenben erőt vesztek, miután a Szent Szellem eljön rátok. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, la Judée, la Samarie, et jusqu'aux extrémités de la terre. És tanúim lesztek Jeruzsálemben, Judeában, Samáriában, sőt egészen a földnek végső határáig. Jésus recommande à ses disciples de ne pas quitter Jérusalem avant qu'ils aient reçu le Saint-Esprit. Jézus azt kérte a tanítványaitól, hogy ne menjenek el Jeruzsálemből, amíg meg nem kapják a Szent Szellemet. Pourtant, ces hommes avaient été pendant 3 ans et demi avec lui. Holott ezek az emberek korábban már 3,5 évet vele töltöttek. Ils ont certainement eu la meilleure formation théologique que l'on a jamais reçue. Én úgy gondolom, hogy a lehető legjobb teológiai képzést kapták, amit csak kaphat ember. Ils étaient à l'école du maître. Ők a mester iskolájába jártak. Où les paroles se transformaient en actes surnaturels. Ahol minden szó természetfeletti cselekedetekké változott át. Mais alors qu'il leur avait dit que le Saint-Esprit était avec eux, bár korábban mondta nekik, hogy a Szent Szellem velük van, dans l'évangile de Jean, il leur dira, mais il sera en vous. Viszont azt mondta János evangéliumában, hogy viszont bennetek is lesz. Et je crois qu'il nous faut retrouver ce chemin où nous prenons conscience que nous ne pouvons pas faire l'œuvre de Dieu sans l'aide de Dieu. Azt gondolom, hogy újra végig kell gondolnunk azt, hogy, és újra szembe kell ezzel néznünk, hogy nem tehetjük meg Isten segítsége nélkül, nem tudjuk végezni Istennek a munkáját. Lorsque vous regardez ce que les pères de l'Église disaient, az egyház atyák is ezt mondták. Et je vais simplement faire quelques citations. Szeretnék néhányat idézni. Par exemple, Justin Martyr. Justin Mártír például azt mondta, dans les années 108-180 après Jésus-Christ, 108-tól 180-ig élt Krisztus után. Il dira, si vous désirez la preuve que l'Esprit de Dieu est venu chez nous. Hogyha bizonyítékát akarjátok annak, hogy a Istennek a szelleme ránk szállt, venez donc à nos réunions. Gyertek el az összejöveteleinkre. Et vous verrez comment les démons sont chassés et les malades guéris.
És ott már látni fogjátok, hogy hogyan űzzük ki a démonokat, és hogyan gyógyulnak meg a betegek. Vous entendrez les gens parler les langues nouvelles et prophétiser. Hallani fogjátok, hogy az emberek új nyelveken szólnak, és profétálnak. Voilà ce que pouvait dire Justin Martyr. Tehát Justin Mártír így beszélt. En d'autres mots, il pouvait dire, venez au milieu de nous. Tehát azt mondta, hogy gyertek el közénk, Et vous allez voir une démonstration de la présence de Dieu, és látni fogjátok Isten jelenlétének a bemutatását, qui ne repose pas simplement sur un enseignement théorique, ami nem csupán egy elméleti tanításon alapul, mais qui se traduit par des actes concrets. hanem konkrét cselekedetekben látszik. Notre frère est venu hier soir souffrant de sa hanche, Tegnap este itt volt a testvérünk az alkalmon, és a csípőjével volt gond, et dans la présence de Dieu, il a été guéri. és Isten jelenlétében meggyógyult. Lorsque vous écoutez Irénée en 130-208 après Jésus-Christ, Aztán Iréneus szeretném idézni, aki Krisztus után 130 és 208 között élt. il dira de la même manière, nous entendons dans nos églises tant de nos frères qui ont le don de prophétie, Ő azt mondja, hogy de ugyanígy hallhatjuk a gyülekezeteinkben sok testvérünket, akik bírnak a profétálás ajándékával, qui par le Saint-Esprit parlent diverses langues, akik a Szent Szellem által különböző nyelveken szólnak, et qui pour l'édification des autres mettent en lumière ce qui est caché, és ők mások épülésére, világosságra hozzák az elrejtett dolgokat, et proclament les mystères de Dieu. és kinyilatkoztatják, kijelentik Isten titkait. Chers amis, ça ce sont les pères de l'Église. Ezt az egyházatják mondták. Ils étaient après les apôtres. Ők az apostolok után éltek. Mais ils sont juste en train de nous rappeler que ils avaient eux besoin de collaborer avec le Saint-Esprit. De rajtuk keresztül újra világossá válik számunkra is, hogy szükségünk van arra, hogy a Szent Szellemmel együttműködjünk. Le Saint-Esprit n'étant pas seulement une puissance, mais le Saint-Esprit étant d'abord une personne. Mivel a Szent Szellem nem csupán egy erő, hanem mindenek előtt egy személy. Nous avons été baptisés dans le nom du Père, dans le nom du Fils et dans le nom du Saint-Esprit. Minket úgy merítettek be, hogy az Atyának, a Fiúnak és a Szent Szellemnek a nevére. Vous le savez, vous êtes des pasteurs. Le Saint-Esprit est une personne à part entière. Tudjátok, mint pásztorok, hogy a Szent Szellem egy különálló személy. Tous les attributs qu'il a sont ceux d'une personne. Hiszen minden olyan tulajdonsággal rendelkezik, ami egy személyre jellemző. Il console, Ő megvigasztal, il enseigne, tanít, il conduit. vezet. Il est pour nous le paraclète sur lequel nous pouvons nous appuyer. Ő az a védő, ügyvéd, akire támaszkodhatunk. Il a toutes les caractéristiques de la divinité. Il est omnipotent, omniscient. Rendelkezik Isten minden Omnipresent. tulajdonságával, mindenütt jelenvaló, minden tudó és mindenható. Et il nous a été donné És ő nekünk adatott. pour que nous puissions faire l'œuvre de Dieu. Azért, hogy végezhessük Isten munkáját. Irénée dira, venez voir comment il parle diverses langues. Iréneus azt mondja, gyertek és lássátok meg, hogy hogyan beszélnek a testvérek különböző nyelveken. Cet été, une dame nous a visité qui venait, je crois, du Congo, du Gabon. Gabonból volt nálunk egy hölgy, idén meglátogatott minket a gyülekezetben, Et cette dame n'était là que 10 jours en France et elle repartait au Gabon. C'est une Gabonaise. egy gaboni hölgy, csak 10 napot töltött Franciaországban, és utána hazament Gabonba. Et c'est la première fois qu'elle assistait à un culte. És életében először vett részt Isten tiszteleten. Et un culte chez nous à Mulhouse. Nálunk ott Mulhouse-i gyülekezetben. Et puis donc elle a vécu le culte avec son mari. Je les ai même pas rencontrés, je les ai pas vus. A férjével voltak jelen, én nem is találkoztam velük személyesen, nem láttam őket. Mais une semaine ou 2 semaines plus tard, elle nous a écrit. De 1 vagy 2 héttel később, miután hazatért, írt nekünk. Et puis elle nous dit, mais qu'elle fut profondément touchée. És azt írta, hogy őt nagyon mélyen megérintette Isten. Parce qu'alors qu'elle était là dans une église française, Mert ugyan egy francia gyülekezetben volt, au moment de la louange, de a dicsőítés közben, alors que le pasteur, eh bien, louait Dieu. ott volt a pásztor, és dicsőítette Istent, Et il louait Dieu en esprit. szellemben, Il louait Dieu dans sa langue maternelle à elle. és a pásztor ennek a hölgynek az anyanyelvén dicsőítette az Urat. Et elle disait, c'était impressionnant de voir un pasteur alsacien parlant au Mienné. És azt mondja, hogy hát megdöbbentő volt, hogy egy elzászi pásztor beszéli az ő otthoni törzsi nyelvét. Bien aimé, ces choses ne sont pas passées.
Testvérek, ezek nem a múlthoz tartoznak ezek a dolgok. Elles sont actuelles. Ezek most is működnek. Je pourrais vous citer Tertullien, Tertullianusztól is idézhetnék, qui de la même manière expliquera comment l'esprit agissait dans l'église à cette époque-là, 160-220 après Jésus-Christ. ő 160-tól 220-ig élt Krisztus után, és ő is ugyanarról tett bizonyságot, hogy hogyan működött a Szent Szellem az akkori gyülekezetben. Mais je voudrais peut-être encore vous citer Dwight Moody. Dwight Moody. Dwight Moody-tól Tout le szeretnék monde inkább. connaît, A Moody-t Moody. mindenki ismeri, tőle szeretnék idézni. Et il dira en 1876 à l'hippodrome de New York la chose suivante. 1876-ban a New York-i hippodrómon mondta el ezt. Dieu a beaucoup d'enfants qui ont à peine assez de vie en eux pour survivre, mais aucune puissance pour le service. Istennek sok olyan gyermeke van, akiknek nehezére esik, hogy alig van elég életük magukban arra, hogy túléljenek, de a szolgálatra semmilyen erő nincs bennük. La venue du Saint-Esprit, dira-t-il, sur le croyant en vue du service est distincte et séparée de la conversion. A Szent Szellem eljövetele egy hívőre a szolgálat munkájára, az egy teljesen különálló és más megtapasztalás, mint a megtérés. Si ce n'est pas là ce qu'enseignent les Écritures, je suis prêt à rectifier mon propos. Hogyha nem ezt tanítják az írások, akkor kész vagyok a tanításomat kiigazítani. Je crois, dira Moody, que nous accomplirions davantage en une semaine que nous ne le ferions en plusieurs années si seulement nous vivions tout à nouveau ce baptême. Úgy gondolom, hogy egy hét alatt többet tudnánk megcselekedni, mint amennyi több év alatt, hogyha ezt a fajta bemerítkezést vagy keresztséget újra megélnénk. Je pourrais citer Charles Spurgeon. Spurgeon-től is idézhetnék. Spurgeon dira que le chrétien sans l'esprit est comme un voilier sans vent. Azt mondja, hogy az olyan keresztény, akiben nincs benne a szellem, az olyan, mint egy Comme un voilier, un bateau, un voilier sans vent. Igen, az olyan, mint egy vitorláshajó szél nélkül. Il est comme un char sans chevaux. Vagy olyan, mint egy szekér, ami előtt nincsenek lovak. Et il est comme des braises sans feu. Vagy pedig olyan mint a tűz nélküli parázs. Voilà ce que ces pères de l'Église et ces hommes de Dieu desquels nous parlons aujourd'hui, qui ont eu des réveils, qui ont été efficaces par le Saint-Esprit, disaient à leur époque. Tehát ezeket mondták a maguk idejében azok az egyházatják, akik a maguk időszakában ezeket élték meg a Szent Szellemmel. Mes amis, j'aimerais vous dire que nous ne pourrons pas faire une œuvre spirituelle, parce que l'Église c'est une œuvre spirituelle, sans une aide surnaturelle. Ezt akarom nektek mondani, barátaim, hogy nem tudunk természetfeletti munkát megélni, hiszen Istennek a munkája a gyülekezetben az természetfeletti munka, csak akkor, hogyha megvan ez a természetfeletti segítségünk. Vous et moi, nous avons besoin de collaborer avec le Saint-Esprit. Tehát neked is, nekem is arra van szükségünk, hogy együttműködjünk a Szent Szellemmel. Lisez les Écritures. Ezt mondják az írások. Il a paru bon au Saint-Esprit et à nous. Hogy a Szent Szellem és mi úgy határoztunk. Le Saint-Esprit dit, mettez à part Paul et Barnabas. És szólt a Szent Szellem, válasszátok el nekem Pált és Barnabást. Constamment, vous voyez le Saint-Esprit intervenir dans le ministère de l'Église. Folyamatosan látjuk, ahogy beavatkozik a Szent Szellem az egyház szolgálatába. Constamment, la préoccupation de Paul lorsqu'il arrive chez les Éphésiens, la première des choses qu'il demande, c'est avez-vous reçu le Saint-Esprit? Megérkezik Efezusba Pál apostol, és mi a legelső kérdés, ami őt foglalkoztatja, hogy megkaptátok-e a Szent Szellemet? C'est la première question. Ez az első kérdése. Il n'est pas préoccupé par savoir quelle doctrine tu as. Nem azon gondolkodott, hogy és milyen tanítást kaptatok. As-tu reçu le Saint-Esprit? Megkaptad a Szent Szellemet? Et aujourd'hui, il me semble que le Saint-Esprit a été relégué au dernier rang. És nekem úgy tűnik, hogy mostanság hátsó sorba utaltuk a Szent Szellemet. C'est comme si on avait un espèce de classement, le Père numéro 1, le Fils numéro 2 et le Saint-Esprit numéro 3 comme au tiercé. Mint hogyha mint egy játékban így besoroltuk volna, hogy akkor egyes számú az Atya, a második a Fiú, és akkor utána jön a Szent Szellem. J'aimerais vous dire que le Saint-Esprit a toute sa place dans la Trinité. De szeretném nektek elmondani, hogy a Szent Háromságban ugyanolyan fontos szerepe van a Szent Szellemnek is. Et plus que jamais, dans la génération où nous sommes, nous avons besoin d'être conduits et équipés par l'Esprit. És mindennél nagyobb szükségünk van ebben a nemzedékben arra, hogy betöltsön és vezessen minket a Szent Szellem. Si l'Esprit n'agit pas, la Hongrie ne sera pas sauvée. Hogyha a Szent Szellem nem cselekszik, akkor Magyarország nem fog megmenekülni. La Hongrie n'a pas besoin d'intellectuels. Nem intellektuális emberekre van szüksége La Hongrie n'a pas Magyarországra. besoin d'abord de théologiens. És nem elsősorban
teológusokra. J'ai pas dit qu'elle n'a pas besoin de théologiens. Nem mondom, hogy nincs szükség Que Dieu teológusokra. soit béni pour tous les théologiens remplis du Saint-Esprit. És én áldom Istennek a nevét az összes olyan teológusért, aki be van töltve Szent Szellemmel. Mais elle a besoin d'hommes et de femmes qui sont conscients que l'Esprit est présent. Hanem olyan emberekre van szükség, férfiakra és nőkre, akik tudatában vannak, hogy jelen van a szellem. Qu'il parle aujourd'hui encore. Aki ma is szól, Qu'il conduit. aki vezet, Qu'il dirige. aki irányít Qu'il guérit. és meggyógyít. Lorsque vous avez conscience de cela, Amikor ennek a tudatában éltek, alors à peine vous êtes en mesure de commencer à collaborer avec le Saint-Esprit. csak akkor tudtok egyáltalán elkezdeni együtt működni a Szent Si vous Szellemmel. n'avez pas conscience de l'importance Hogyha nem vagytok tudatában, hogy milyen de la fontos ez, présence de l'Esprit dans votre ministère et dans votre Église, hogy milyen fontos a Szent Szellem jelenléte a gyülekezeteitekben, alors vous ne vous attendrez pas non plus à lui. akkor ne is számítsatok rá. L'Église a négligé trop souvent la personne du Saint-Esprit. A gyülekezet túl gyakran elhanyagolta a Szent Szellem személyét. Jésus dit que le disciple n'est pas plus grand que son maître, Jézus azt mondta, hogy a tanítvány nem nagyobb, mint az ő mestere. mais tout disciple accompli sera comme son maître. De azt mondja, minden tanítvány, aki tökéletessé vált, az olyan lesz, mint a mestere. Nous le prêchons et nous l'enseignons, Ezt prédikáljuk, ezt tanítjuk. mais le vivons-nous? De éljük is. J'aimerais vous rappeler Szeretnélek emlékeztetni, que le ministère surnaturel de Christ hogy a Krisztus természetfeletti szolgálata n'a que commencé à partir du moment où l'Esprit est descendu sur lui. csak attól a pillanattól kezdődött, amikor rászállt a Szent Szellem. Il a été conçu par le Saint-Esprit. A Szent Szellem által fogantatott, Il est fils de Dieu. ő Isten fia, Il a une sagesse extraordinaire. À Ren- 12 ans, il confond les religieux. rendkívüli bölcsességgel rendelkezett, 12 éves korában már összezavarta a vallásos embereket, Mais pendant 30 ans, de 30 éven keresztül il ne guérit aucun malade. egyetlen beteget sem gyógyított Il ne meg. chasse aucun démon. Nem űzött ki egy démont se. Il ne manifeste aucune présence surnaturelle. Semmilyen természetfeletti megnyilvánulás nem volt. Aucune parole prophétique. Semmilyen profétai szót nem adott át. Aucune parole de connaissance. Az ismeretbeszéde nem működött. 30 ans, 30 évig. le Fils de Dieu Isten fia est sur terre. itt volt a földön, Il est la parole faite chair. ő a testélet ige. Il est la parole. Ő maga az ige. Et il est la parole qui attend l'Esprit. És ő az az ige, aki várja a szellemet. Nous sommes juste à l'envers de ce qui s'est passé dans la Genèse. Mi pont a fordítottját éljük meg annak, ami a Teremtés könyvében le van írva. Dans la Genèse, il est dit, Ott az van megírva, la terre était informe et vide. hogy ugye, formátlan volt, sötét volt a föld, C'était le chaos. káosz volt, Et l'Esprit se mouvait au-dessus des eaux. de a vizek felett ott mozgott a szellem. Et ce que l'on peut observer, c'est que l'Esprit est là et il attend que la parole vienne. Ott is azt figyeljük meg, hogy ott van a Szent Szellem, és várja, hogy jöjjön a szó, az ige. Et soudain la parole vient, Dieu dit. És egyszer csak megérkezett az ige, Isten azt Et au mondta, moment où la parole vient, és amikor jött a szó, l'Esprit et la parole réunis akkor a Szent Szellem és az ige vont összetalálkoztak, commencer eh bien, à agir puissamment, puisque pour que la lumière paraisse, il fallait une puissance extraordinaire. Tous les scientifiques vous le diront. és akkor történt meg az, ugye világosság lett, és minden tudós alátámasztja ezt, hogy óriási dolognak kellett ahhoz történni, hogy világosság jöjjön létre. L'Esprit se meut au-dessus des eaux et il attend la parole. Ott mozgott a vizek fölött a Szent Szellem, és várta, hogy jöjjön az ige. Mais maintenant, Jésus est la parole faite chair. És Jézus Krisztus pedig a testélet ige. Il vient au monde, il s'incarne. Bejött a világba testélet, Et il passe 30 ans. 30 évet eltöltött Cette utána, fois-ci, on a la parole, mais la parole qui attend l'Esprit. most ott volt már az ige, de most meg az ige várta a szellemet. Et à 30 ans, És 30 éves korában il arrive vers Jean le Baptiste oda ment Keresztelő Jánoshoz, pour être baptisé par lui. azért, hogy megkeresztelje őt. Non pas parce qu'il était pécheur, Nem azért, mert ő egyébként bűnös mais lett parce volna, qu'il s'identifie à nous. hanem csak azért, hogy azonosuljon velünk. Et là, alors qu'il est dans l'eau du baptême, És ott volt benne a vízbe, hogy bemerítkezett, alors que le Baptiste le baptise, és miközben bemerítette őt Keresztelő János, il sort de l'eau. Il sort de l'eau. kijött a vízből, Le Père parle du ciel. a mennyből megszólalt az Atya, Et l'Esprit descend sur lui sous la forme d'une colombe. és a Szent Szellem rászállt galamb formájában. Maintenant, l'Esprit l'entraîne dans le désert. Azután pedig a Szent Szellem a pusztába vezette. Après 40 jours d'épreuve dans le désert. És ott volt 40 napon át a pusztában. Écoutez bien, Figyeljetek, il nous a dit Jésus, azt mondja az ige, revêtu de puissance, hogy Jézus visszatért a Szent Szellem erejével. revint du désert. Úgy így jött vissza.
Et c'est à ce moment-là És akkor que les miracles commencent, kezdődtek a que csodák. les démons sont chassés, Akkor kezdtek kimenni a que les démonok, malades sont guéris, és meggyógyulni a betegek. que le royaume de Dieu se manifeste És akkor kezdett megnyilvánulni Isten királysága. avec puissance et force. Erővel és hatalommal. C'est à ce moment-là Ez akkor történt, que le ministère de Christ hogy a Krisztusnak a se szolgálata traduit concrètement konkrét cselekedetekbe ment át. avec la manifestation du royaume de Dieu. Isten királyságának a megnyilvánulásával. Pendant 30 ans, 30 éven át. rien de tout ça. Ebből semmit nem láttunk. L'esprit vient. Aztán jött a szellem, Lorsque l'esprit vient, és mikor jött a szellem, vient le revêtement de puissance. és ő fel lett ruházva erővel, Et c'est à partir de là que Jésus dira és onnantól kezdve kezdte Jézus mondani, une parole qu'il reprend à Ésaïe. ugye ezt Ézsaiás könyvéből vette, L'esprit du Seigneur est sur moi, az Úrnak szelleme van én rajtam, parce qu'il m'a oint mert felkent engem, pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, hogy jó hírt hirdessek a pour szegényeknek, guérir les cœurs brisés, hogy meggyógyítsam a megtört szíveket, pour libérer les captifs, hogy megszabadítsam a foglyokat, ouvrir les yeux aux aveugles, és megnyissam a vakok szemeit, rendre libres les opprimés, és minden elnyomottat et publier une megszabadítsam, année de grâce du Seigneur. és hirdessem az Úr kegyelmének esztendejét. Mes frères, mes sœurs, Testvéreim, si nous sommes disciples de Jézus, ha mi Jézus tanítványai vagyunk, nous ne sommes pas plus grands que lui. mi sem vagyunk nagyobbak nála, Le disciple n'étant pas plus grand que son maître, mivel a tanítvány nem lehet nagyobb a mesterénél, mais étant comme son maître. Mais étant comme son maître, hanem amikor olyan lesz, mint a mestere, le disciple doit chercher la même chose que le maître attendait. ugyanazokat a dolgokat kell keresni a tanítványnak, amiket a mester is keresett. Le maître n'a pas commencé avant que l'esprit soit venu sur lui. A mester nem cselekedett előbb, mint ahogy rájött a Szent Szellem. Comment l'église de Jésus au XXIe siècle Milyen Jézus Krisztus egyháza a 21. században? pourrait-elle imaginer faire l'œuvre de Jésus El tudjuk-e képzelni, hogy elvégezzük Jézus munkáját sans le Saint-Esprit? a Szent Szellem nélkül? C'est impossible. Lehetetlen. C'est impossible. Lehetetlen. Vous allez pouvoir développer une religion, Egy vallást létre tudsz hozni, vous allez pouvoir installer des traditions, és be tudsz állítani hagyományokat, vous allez pouvoir développer des règles, és fel lehet állítani szabályokat, mais vous n'allez pas manifester la puissance du royaume de Dieu. de Isten királyságának az erejét nem tudod megnyilvánítani. Parce que la puissance du royaume de Dieu n'appartient pas à la chair, Azért, mert Isten királyságának az ereje az nem a testből elle van, appartient à l'esprit. hanem a szellemből. Nous avons besoin de l'esprit. A szellemre van szükségünk. Jésus dit, Jézus azt mondja, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. és akik hisznek, azokat ezek a jelek fogják követni. En mon nom, ils chasseront les démons. Az én nevemben démonokat űznek. Est-ce que vous êtes d'accord que ce sont les signes qui accompagnent ceux qui croient? Ti is egyetértetek azzal, hogy ezek a jelek követik azokat, akik hisznek? Amen. Ámen. Quand avez-vous chassé le dernier démon? Mikor űztetek utoljára démont? La semaine passée. 1. 1. 2. 2. Quand avez-vous guéri le dernier malade? Mikor gyógyítottatok utoljára beteget? La semaine passée. Dimanche. Ce sont des questions qu'il vous faut vous poser simplement honnêtement. Fontos, hogy saját magatoknak őszintén föltegyétek ezeket a kérdéseket. En disant, Seigneur, comprenez bien, c'est pas une accusation. Most figyeljetek rám, nem vádolni akarok senkit. Je veux juste être cohérent. Csak egyszerűen összhangban akarok lenni. Si nous confessons cette parole comme elle est écrite, Hogyha mi megvalljuk ezt az igét, ahogy meg van írva, alors elle doit se traduire concrètement. hát akkor annak meg kell látszania konkrétan. Si nous croyons à la parole de Dieu, Hogyha hiszünk Isten szavában, alors cette parole aujourd'hui encore doit se manifester. akkor ennek az igének ma is működnie kell. Et la bonne nouvelle, c'est que Dieu veut le faire. És az a jó hír, hogy Isten meg is akarja tenni. Dieu n'a pas changé ses plans. Isten nem változtatta meg a terveit. Certains me disent, ah mais pasteur, l'église n'est pas assez sanctifiée pour recevoir ces choses. Vannak, akik azt mondják, de hát pásztor, nem elég szent az egyház ahhoz, hogy ezeket a dolgokat megkaphassa. Mais c'est justement pour une église non sanctifiée que ces choses ont été données. De hát ezek a dolgok éppen egy meg nem szentelt egyháznak adattak.
Le jour où vous serez parfait, vous n'aurez plus besoin du discernement puisque vous serez parfait. Hiszen azon a napon, amikor tökéletesek lesztek, akkor már nem lesz szükségetek a megkülönböztetés ajándékára, mert már tökéletesek lesztek. Au ciel, on n'aura plus besoin de la guérison des malades. És a mennybe se lesz már szükség arra, hogy betegek gyógyuljanak. Au ciel, on ne chassera plus de démons. Démonokat se fogunk már űzni. Vous saviez pas? Nem tudtátok? C'est terminé. Ott már ennek vége lesz. C'est ici que nous en avons besoin. Itt van ezekre szükségünk. C'est ici que nous devons être conscients, mais l'Esprit de Dieu Itt kell tudatában lennünk annak, hogy Istennek a szelleme veut faire cette œuvre avec moi. ezt a munkát akarja végezni bennem és általam is. Dans la mesure où moi je deviens conscient du besoin que j'ai de lui. És ezt annál inkább tudja végezni, minél inkább rádöbbenek, mennyire szükségem van ő rá. Tant de serviteurs de Dieu mènent leur ministère Olyan sok Isten szolgája van, akik úgy folytatják a szolgálatot, sans même s'attendre au Saint-Esprit. úgy folytatják, hogy nem is várnak a Szent Szellemre. Ils organisent leur temps sans s'attendre au Saint-Esprit. Úgy osztják be az idejüket, hogy nem is várnak a Szent Szellemre. Ils dirigent l'Église sans questionner le Saint-Esprit. És úgy vezetik a gyülekezetet, hogy nem kérdezik meg a Szent Szellemet. Il ne leur vient même pas à l'idée de s'arrêter en disant « Seigneur, qu'est-ce que tu en penses ?» Még eszükbe se jut, hogy megálljanak egy pillanatra és megkérdezzék, hát Uram, Isten mit gondolsz erről? Non, ils sont dans leur organisation, dans leur stratégie, et ils organisent comme si Dieu était d'accord avec tout ce qu'ils font. És úgy szerveznek, meg úgy hoznak létre stratégiákat, mint hogyha eleve biztos lenne, hogy Isten mindazzal egyetért, amit ők csinálnak. Être efficace par le Saint-Esprit, c'est accepter de collaborer avec le Saint-Esprit. Csak akkor tudsz hatékony lenni a Szent Szellem által, hogyha elfogadod azt, hogy együtt működj a Szent Szellemmel. C'est donc accepter de le laisser nous interroger, nous éprouver et renoncer peut-être à des projets. És akkor meg kell engedned a Szent Szellemnek, hogy kérdéseket tegyen fel neked, és lehet, hogy azt fogja mondani, hogy bizonyos tervekről mondjál le. Je bénis Dieu pour mon père. Hálát adok Istennek édesapámért. Je peux que recommander ce livre. Ezt a könyvet tényleg tudom ajánlani. Je le recommande d'autant plus chaleureusement que moi je ne touche pas un centime d'euro là-dessus. És annál is inkább nyugodtan ajánlhatom, hogy én nekem ezután nem jár egy forintot se kapok utána. Mais je crois qu'il vous fera du bien. De én hiszem azt, hogy nektek ez jót tenne. Je crois qu'il vous encouragera. Biztos vagyok benne, hogy bátorítana. Je bénis Dieu pour la simplicité de l'homme de Dieu qu'il est. És annyira hálás vagyok Istennek, édesapámért, hogy olyan egyszerű Isten embere. Mais je bénis Dieu également pour l'homme de l'esprit qu'il est. De ugyanakkor azért is hálát adok, hogy ő a Szent Szellem embere. Il y a une décision qu'il a prise il y a des années suite à ce que Dieu lui avait dit. És ő hozott egy döntést sok évvel ezelőtt, azután, hogy Isten szólt hozzá. Qui a changé le cours de l'histoire de notre assemblée locale. És ez megváltoztatta a helyi gyülekezetünk egész történetét. À l'époque, il ne mesurait pas les enjeux. Akkoriban még nem mérte fel, hogy ez majd mivel fog járni. Est-ce que vous me permettez de vous partager ce récit? Megengeditek, hogy beszéljek erről egy pár szót? Ok? Jó lesz? Avant que je commence, mets un coup au voisin pour voir s'il est encore réveillé. Még miatt elkezdeném, akkor picit lögd meg a melletted ülőt, hogy újra ébreszt fel. Moi, dans ce genre de pastoral, je proposerais que la réunion de l'après-midi, on distribue une aiguille à chacun. Én tulajdonképpen lehet, hogy egy új ötletet fogok majd felvetni, hogy ilyen délutáni pásztor találkozókra osszunk ki mindenkinek egy-egy tűt. Ça, de temps en temps, dans l'auditoire, És akkor hallanánk néha a hallgatóság soraiból egy ilyen ordítást, de... Il y a des années de cela, nous avions nous étions heureux de ce que, après la guérison de ma mère, mes parents ont commencé à témoigner de leur foi. Ez már sok évvel ezelőtt történt. Édesanyám gyógyulása után a szüleim elkezdtek bizonyságot tenni a hitükről. Et puis nous avons vu le Seigneur agir. És aztán az Úr elkezdett cselekedni. Et l'Église a grandi tranquillement. És a gyülekezet szép, lassan, nyugodtan növekedésnek indult. Et je pense que à peu près en 15-16 ans, nous étions à peu près 240 personnes. 15-16 év alatt eljutottunk olyan 200-240 főig. Pour nous, à l'époque, c'était déjà une bénédiction. Akkoriban mi ezt már úgy éltük meg, hogy ez már egy áldás. Et puis, ah ben ça y est, maintenant on peut descendre. Akkor most már nyugodtan le is mehetek, igaz? Merci, technicien. Köszönjük szépen a technikusoknak. L'Église se réunissait le dimanche en un endroit. És akkoriban a gyülekezet egy bizonyos helyen gyűlt össze. Dans le village où nous habitons. Vasárnaponként abban a faluban, ahol laktunk.
Mais en semaine, il y avait 3 endroits de réunion en semaine. De hét közben is volt 3 különböző helyszínen összejövetel. Donc le dimanche, tout le monde était ensemble. Vasárnap mindenki együtt volt, Et en semaine, l'église se retrouvait une partie dans un endroit, une autre partie dans un autre endroit et une troisième partie dans un autre endroit. viszont hét közben a gyülekezetnek az egyik része egyik helyen volt, a másik része a másik helyen, a harmadik része megint egy harmadik helyen. Nous avions à l'époque 12 anciens. És akkoriban 12 presbiter volt a gyülekezetben. Et comme l'église était arrivée maintenant à 230, 240 És membres, amikor úgy eljutott a gyülekezet olyan 230-240 fős létszámra, les anciens sont venus voir mon père. eljöttek a presbiterek édesapámhoz. Et ils lui ont dit, écoute Jean, tu es le fondateur, Azt mondták neki, hogy ide figyelj, Jean, te vagy az alapító, mais nous pensons maintenant que le temps est venu de mi úgy gondoljuk, hogy mostanra eljött az idő, pour faire de ces rassemblements dans les 3 autres endroits des églises locales qui se réunissent également le dimanche. úgy gondoljuk, hogy eljött az ideje, hogy abból a 3 különböző helyszínen lévő összejövetelből helyi gyülekezeteket alapítsunk, amelyek maguk is vasárnaponként fognak most már összejönni. Cela évite aux gens de se déplacer, És akkor az embereknek nem kell mind utazniuk, cela évite de dépenser de l'essence, és nem kell a benzinre annyit költeni. ça permet aux plus âgés de venir, de venir dans l'endroit, dans l'église locale sur place. Az idősebbek is könnyebben eljutnak a helyi gyülekezetbe. Et tout ce qu'il disait semblait sage. És mindaz, amit mondtak, nagyon bölcs dolognak tűnt. De manière, comment dirais-je, factuelle, cela semblait être le plus logique à faire. Tulajdonképpen, ha a tényeket nézzük, ez volt a leglogikusabb döntés. Spirituellement, il n'y avait finalement pas de différence. Szellemileg se látszott olyan nagy különbség. D'apparence. Úgy külsőre, ránézésre. Ils lui ont dit, Jean, tu resteras le pasteur principal de toutes les églises. És mondták neki, hogy John, továbbra is te maradsz a főpásztor, tehát a vezetőpásztor ezeknek a helyi Et nous, les gyülekezeteknek. anciens, on va s'occuper de chaque endroit. Mi pedig, mint vének, majd a külön helyi gyülekezetekkel foglalkozunk. Alors au début, il leur a dit, mais oui, Hát először, amikor mondták neki, mondta, hogy hát végül is vous miért avez ne? raison. Igazatok van. Cela permettra à chaque endroit de travailler. És akkor minden helyen külön-külön tudnátok dolgozni. Ça semble sage. Bölcsnek tűnik. Mais, leur dit-il, De aztán még egy dolgot mondott nekik. avant que nous le fassions, Mielőtt ezt meglépnénk, je voudrais que nous demandions au Seigneur et au Saint-Esprit ce qu'il pense. azért kérdezzük meg az Úrtól, a Szent Szellemtől is, hogy mit gondol. Parce que c'est pas mon église, Mert ez nem az én gyülekezetem, c'est son église. hanem az övé. S'il n'avait pas guéri miraculeusement ma femme, Hogyha Isten nem gyógyította volna meg csodálatos módon a feleségemet, il n'y aurait pas d'église. akkor nem is lenne gyülekezet. Donc c'est important que nous nous référons à lui. Tehát nagyon fontos, hogy hozzáforduljunk. Et à ce moment-là, tout le monde était d'accord. És abban a pillanatban ezzel mindenki egyet is értett. Tous les anciens étaient d'accord. Az összes vén azt mondta, rendben van. Parce que tout le monde est d'accord lorsqu'il est sûr que Dieu ne peut rien dire d'autre que ce qu'il a décidé. Azért, mert mindenki egyetért egészen odáig, amíg úgy gondolja, hogy Isten úgysem mondhat mást, mint amit ő már korábban eldöntött. Ça ne pouvait pas être autrement que comme il l'avait proposé. Gondolták, hát úgyse lesz más a végeredmény, mint amit ők javasolnak. Et le pasteur principal n'était pas contre. És a vezetőpásztor se ellenezte. Au contraire, il trouvait ça sage. Sőt, még jónak is tartotta az ötletet. Et voilà qu'une semaine a passé. És akkor eltelt egy hét, Il s'était donné 2 semaines de délai. Première semaine passe, rien ne se passe. azt mondták, hogy várjanak még 2 hetet. Első hét eltelt, nem történt semmi. Deuxième semaine, Második hét, en plein milieu. és a második hét kellős közepén Mon père le soir est chez lui à la maison. édesapám otthon volt egy este, Il est réveillé. felébredt, Et soudain, il a une vision. és kapott egy látást, egy látomást. Mais comme s'il suivait un film. Olyan volt, mintha egy filmet nézne. Il n'était pas endormi. Nem aludt, Il ne rêvait pas. tehát nem álmodott, C'était pas un songe. nem egy álom volt ez, C'était réellement une vision. hanem egy valódi látomás. Et au moment où il est dans la vision, És ő benne volt ebben a látomásban, il voit un grand peuple nagyon sok embert látott, qui loue Dieu. akik dicsőítik Istent. Mais à cette époque-là, chez nous, il y avait même pas d'église comme ça. És akkoriban nem is láttunk ilyen gyülekezetet, ilyet nem ismertünk. Et puis, il voit les gens ensuite se réunir dans des petits endroits plus intimes, dans les maisons. És utána meg azt látta, hogy emberek összegyűlnek házanként, ilyen kisebb helyeken, Et le Seigneur lui dit, az Úr pedig azt mondta neki, tu ne sépareras pas mon peuple, mais tu l'uniras parce que c'est comme ça que je veux vous bénir.
Ne válaszd szét a népemet, hanem egyesítsd, mert ilyen módon akarom azt megáldani. Alors il était heureux, És ő boldog volt. il se réjouissait. És örvendezett. Au moins maintenant on sait ce que Dieu veut. Na, legalább most már tudom, hogy mit akar Isten. Et il avait la conviction, És meg volt erről győződve. parce que ce qu'il avait vu était surnaturel. Mert amit látott, az természetfeletti volt. Le dimanche, ils avaient à nouveau la réunion avec les anciens Vasárnap újra összegyülekeztek a vénekkel, pour finaliser la décision. hogy pontot tegyenek a döntés végére. Et le dimanche, il est arrivé heureux. És jött vasárnap nagy örömmel. Il dit, les frères, j'ai une bonne nouvelle. Azt mondja, kedves testvérek, hát jó hírem van. Le Seigneur m'a dit ce qu'il va faire. Az Úr megmondta, hogy mit fog cselekedni. Et tous les frères disaient, ah És bon, mondták a testvérek, jaj, de jó, na mondjad. et qu'est-ce qu'on va faire? Mit van, mit fogunk csinálni? Il dit, eh ben, on va pas faire ce que vous avez prévu. Hát nem csináljuk meg azt, amit javasoltatok. Et là, tout d'un coup, tout le monde s'est tendu. Erre mindenki befeszült. Sur 12 anciens, 12 presbiterből 9 ont été contre. 9 ellene volt. Et ils ont divisé l'église. És megosztották a gyülekezetet. D'un dimanche à l'autre. Egyik vasárnapról a másikra. Nous sommes passés d'environ, vous voyez, 220, 240, ça dépendait des dimanches, à entre 30 et 50 personnes. 220-240 fős gyülekezetről maradtunk 30-an vagy 50-en. J'ai vu mon père pleurer. Láttam, hogy sír az édesapám. La majorité de ces 200 personnes étaient venues à la foi par son ministère. Hiszen annak a 200 embernek legtöbben rajta keresztül jöttek az Úrhoz. Parmi eux des gens qui étaient possédés, qui avaient été libérés, des malades qui avaient été Voltak guéris. köztük olyanok, akik démonizáltak voltak, akik megszabadultak, vagy betegek, akik meggyógyultak. Les anciens étaient des hommes desquels on s'était occupé. És a vének is olyanok voltak, akikkel sokat foglalkozott. Et soudain, ils ont divisé l'église. És egyszer csak megosztották a gyülekezetet. Moi, à cette époque, j'avais 18 ans. Én 18 éves voltam akkor. Et évidemment, quand tu es le fils du pasteur, Nyilván, hogyha te a pásztor fia vagy, même si tu n'es pas aussi spirituel que lui, még ha nem is vagy olyan szellemi, mint ő, mais ça te fait mal de voir ton père pleurer. azért fáj, hogyha látod, hogy édesapád sír. Et moi, j'ai commencé à avoir des émotions à l'égard de ces gens-là, És én is kezdtem olyan rossz érzésekkel lenni ezen emberek iránt. des sentiments qui viennent de l'Ancien Testament, És olyan érzéseim voltak, mint amiket az Ószövetségben, amikről ott olvasunk. et je les aurais bien traités comme Goliath. És el is bántam volna velük, ahogyan Dávid Góliáttal. Nous nous sommes retrouvés pendant plusieurs... Alors, une fois que l'église était divisée, És miután így ketté vált a gyülekezet, je dis à mon père, t'es sûr de ce que t'as vu? megkérdeztem édesapámtól, biztos vagy benne, hogy tényleg ezt láttad? Parce que toi, t'as vu un peuple nombreux. Jó, láttál egy nagy sokaságot. Moi, je le vois se rétrécir comme un pullover en laine qui a été cuit. Én meg úgy látom, hogy ez a nagy sokaság összement, mint egy gyapjúpulóver, ami összemegy a mosásba. Vous savez, quand vous avez 250 chaises, Tudod, amikor van 250 szék, et tout d'un coup, vous n'êtes plus que 30, 40, és aztán már csak maradtok 30-an, 40-en, 50-en. c'est terrible. Rettenetes. L'année d'avant, on venait d'agrandir le bâtiment, il fallait rembourser. Ráadásul az előző évben bővítettük ki az imaházat, és azt még vissza is kellett fizetni. Et t'as les 3/4 ou les 4/5 d'église qui sont partis. És akkor elmegy a gyülekezet 3/4 vagy a 4/5. Mais avant qu'ils partent, il leur avait dit une chose. De mielőtt elmentek volna, édesapám mondott nekik valamit. Il les a tous embrassés. Mindegyiküket megölelte, Et leur a dit, je préfère mourir que de désobéir à Dieu. azt mondta, inkább meghalok, mint hogy ne legyek Istennek engedelmes. Nous sommes restés comme ça pendant plusieurs mois, on pleurait. Hónapokig így maradtunk és sírtunk. Je vous passe les détails. Most nem mondom el az összes részletet. Mais le Seigneur avait dit, c'est comme ça que je te bénirai. De utána az Úr azt mondta neki, hogy én így foglak megáldani téged. Au bout de 6 mois, 7 mois, je me souviens plus exactement. 6-7 hónap telt el, körülbelül pontosan nem tudom már. Dieu nous a fait grâce. Isten könyörült rajtunk, Il nous a encouragés. és bátorított minket. Il y a une famille qui est venue, qui s'est convertie. Jött egy család, akik megtértek, Et c'était le réveil pour nous. és számunkra ez már olyan volt, mint egy ébredés. Parce qu'ils avaient 16 enfants. Mert 16 gyerekük volt. Quand t'es plus que 30-40, tout d'un coup, avec les parents, 18 personnes qui viennent, c'est le réveil. 30-40 fős gyülekezetbe bejön 18 új ember, hát az ébredés. C'est l'église qui augmente de 50%. 50%-os növekedés.
Et à partir de ce moment-là, És onnantól kezdve, écoutez bien, figyeljetek, nous avons vu des hommes et des femmes venir. láttuk, ahogy férfiak és nők kezdenek jönni. Dans Acte 9, il est dit, l'Église s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Azt mondja az Apostol 9, hogy a Szent Szellem által növekedett a gyülekezet. Par l'assistance du A Saint-Esprit. Szent Szellem munkája által. C'est exactement ce que nous avons vu. És mi pontosan ezt láttuk. Les gens venaient de je ne sais où. Nem tudom, hogy honnan jöttek az emberek. Vous savez, on n'allait plus distribuer de traités, on n'allait pas dans la rue, on était tellement découragés. Mi annyira el voltunk bátortalanodva, vagy nem is mentünk ki evangelizálni, nem osztogattunk ilyen Mais ismertetőket. les gens venaient, les malades étaient guéris. De jöttek az emberek, és a betegek kezdtek meggyógyulni. Et très rapidement, au bout de 2 ans, nous étions de nouveau 250, 300. És körülbelül 2 év telt el, és újra 200-300 fős lett a gyülekezet. Et puis 400, 500, 600, 700, 800, 900, et puis le Seigneur a continué son œuvre. Aztán 400, 500, 600, 700, 800, 900, és az Úr így folytatta. a Jusqu'à munkát. aujourd'hui. Egészen a mai napig. Et il continue. És ez folytatódik. Et ceux qui s'étaient divisés de nous, És azok, akik akkor elszakadtak tőlünk, dans l'un des endroits, ils étaient une soixantaine, azt hiszem az egyik helyen voltak, vagy 60-an, et l'Église a disparu. és az a gyülekezet el is tűnt. Au bout de 3 ans, il n'y avait plus rien. 3 év múlva az egész megszűnt. Dans l'un des autres endroits, A másik helyen, ils étaient aussi une cinquantaine. ott is volt vagy 50 ember, Aujourd'hui, ils sont entre 30-40 personnes. most megvan még a gyülekezet, még mindig 30-40 fős. 25 ans plus tard. 25 év alatt. Et le troisième endroit, És a harmadik helyen, la même chose. ott is ugyanaz. Mon frère, Testvérem, l'Église, c'est l'affaire du Saint-Esprit. a gyülekezet a Szent Szellem ügye. Tu peux pas diriger l'Église comme tu veux. Nem vezetheted úgy a gyülekezetet, ahogy neked tetszik. Tu peux pas entreprendre ce que tu veux. Nem foghatsz bele csak úgy valamibe azért, mert azt akarod. C'est lui le chef de l'Église. Ő az egyház feje. C'est lui qui veut collaborer avec nous. Ő akar együttműködni velünk. Il nous fait la grâce d'être co-ouvriers avec Christ. És abban a kegyelemben részesít bennünket, hogy együtt munkálkodók legyünk Krisztussal. Si vous avez conscience de cela, És hogyha ezzel úgy szembesültök, alors quoi que vous fassiez, akkor bármit is tesztek, vous allez chercher sa face. akkor mindig az ő arcát fogjátok keresni. Je me réjouis parce que l'Église a un rendez-vous important la semaine prochaine. Nagyon örülök, mert jövő héten a gyülekezetben lesz egy fontos találkozó. Pour nous, c'est un rendez-vous depuis de longues années maintenant. Ez most már évek óta megrendezésre kerül. C'est un temps où nous cherchons la face de Dieu pour l'Église et pour l'année à venir. És ilyenkor keressük Isten arcát a gyülekezettel kapcsolatban, meg az előttünk álló évvel kapcsolatban. Et lorsque Dieu m'a parlé la première fois de mettre ça en route, És amikor Isten először mondta nekem, hogy ezt indítsuk el, moi j'avais pas l'habitude. akkoriban még így nem voltam ehhez hozzászokva. Le Seigneur m'avait clairement dit, tu prends une semaine que tu mets à part pour jeûner et prier avec l'Église. De Isten világosan azt mondta, hogy egy hetet tegyünk félre arra, hogy együtt imádkozunk és böjtöljünk az egész gyülekezettel. Mais moi je suis pas un grand jeûneur de nature. Az a helyzet, hogy én nem, az én természetemre nézve nem vagyok valami nagy böjtölő. Il y en a qui aiment jeûner. Vannak, akik szeretnek böjtölni. Moi j'aime déjeuner. Én viszont ebédelni szeretek, de ez franciából jobban jön ki, de mindegy. Megtörni a böjtöt, úgy mondják náluk az ebédet. Et puis j'ai voulu obéir au Seigneur. Viszont engedelmeskedni akartam az Úrnak. Et nous avons lancé la première semaine de jeûne il y a une vingtaine d'années maintenant. Körülbelül 20 évvel ezelőtt el is indítottuk ezt a böjti hetet. Mais dans ma tête, De a fejemben az volt, je me disais, Samuel, tu vas devoir conduire l'Église. hogy Sámuel, hát neked vezetned kell majd a gyülekezetet. Vous savez, au début, on n'avait même pas de programme, on savait même pas comment on allait faire. Először kezdetben nem is tudtuk, hogy fogjuk ezt csinálni. L'église, les gens qui voulaient venaient de 8h le matin à 22h le soir, tous les jours. De 8h à 22h? Oui, de 8h le matin à 22h, tous les jours. És akkor kezdtek az emberek jönni, vagy úgy szerveztük meg, hogy reggel 8-tól este 10 óráig minden nap jöttek az emberek. Et ils étaient là toute la journée. És ott voltak egész nap. Et le vendredi, on faisait encore une nuit de prière jusqu'au samedi à midi. És akkor péntek délután még csináltunk egy ima éjszakát egészen szombatig. Et au début, quand je l'ai annoncé, j'avais de la joie parce que c'était encore loin. Je l'ai annoncé des mois avant. Mert hát ezt úgy csináltam, hogy már hónapokkal korábban bejelentettem, és először nagyon örültem, mert még messze volt. Mais plus ça se rapprochait, De ahogy közeledett ez az időszak, je me souviens, emlékszem, la première fois, amikor legelőször csináltuk, le jeûne commençait le lundi.
Hétfőn kezdtük a böjtöt, Le dimanche soir, j'ai mangé jusqu'à minuit moins 5. és vasárnap este megvártam az éjfélt, és akkor éjfél előtt 5 perccel már ettem. J'ai rempli jusque-là. Egész idáig tele lettem étellel. Parce que je me disais, t'arriveras jamais. És mert azt mondtam, hát ezt nem fogom kibírni. Et puis dans cette première semaine, És az első héten une soixantaine de personnes sont venues régulièrement. olyan 60 ember jött el rendszeresen. Mais le Seigneur nous a tellement visités. De az Úr olyan erővel megérintett. Une telle présence de Dieu. Olyan jelenlétét éltük meg az Úrnak. L'année suivante, nous étions une centaine. Következő évben már vagy 100-an voltunk. L'année d'après, il y avait plus de monde. Aztán a következő évben megint többen. Pourtant, c'était organisé pour l'Église. Pedig ezt csak a gyülekezet számára Et le szerveztük Seigneur meg. guérissait les malades et baptisait dans le Saint-Esprit. És az Úr pedig kezdte meggyógyítani a betegeket, betöltötte Szent Szellemmel embereket. Et l'année dernière, És tavaly, le lundi matin, hétfő reggel, à 10 heures, 10 órakor, pour jeûner, és kezdtük a böjtöt, pendant une semaine, az egyhetes böjtöt, il y avait déjà 1 millier de personnes dans la salle le lundi matin, már akkor hétfő reggel 1000 ember volt a teremben. qui étaient juste là. Ils prenaient leurs vacances. És ezért szabadságot vettek ki. Et lundi, És hétfőn, notre semaine va reprendre. és ugye hát hétfőn kezdődik a hét. Et pour nous, c'est vraiment un rendez-vous avec Dieu. És ez számunkra arról szól, hogy találkozni fogunk Un moment où Istennel. nous nous attendons aussi à ce que l'Esprit de Dieu nous parle. És arra várunk, hogy hát ha szól a Szent Szellem. Un moment où nous nous rappelons que c'est lui qui dirige en tout temps et en toute chose. És arra akarunk koncentrálni, hogy ő az, aki minden időben és minden dologban vezet. Un moment où nous le cherchons en nous rappelant que nous sommes dépendants de lui. Ez arról szól, hogy újra világos legyen előttünk, hogy mi függünk tőle. Et que nous ne pouvons pas simplement diriger l'Église comme nous l'entendons. És nem tudjuk, nem vezethetjük úgy a gyülekezetet, ahogy mi gondoljuk. Que nous ne pouvons pas simplement nous baser sur le dernier livre de la croissance de l'Église qui donne une série de techniques pour les mettre en œuvre en espérant les mêmes résultats. És nem függhetünk a legutóbbi megjelent könyvben leírt gyülekezet növekedési technikától, hogy majd ha ezt bevezetjük, akkor majd működik. Nous nous attendons à ce que Dieu vienne au milieu de nous pour que l'Église continue à marcher selon sa volonté. Hanem arra várunk, hogy Isten megjelenjen közöttünk, hogy a gyülekezet továbbra is az ő akarata szerint tudjon tovább menni. Collaborer avec le Saint-Esprit, Működjetek együtt a Szent Szellemmel, c'est vous attendre à lui, és számítsatok rá, c'est être conscient de sa présence. és legyetek tudatában az ő jelenlétének. C'est pas faire ce que vous voulez, mais lui demander ce qu'il veut. Ne azt tegyétek, amit ti akartok, hanem kérdezzétek meg, hogy mit akar. C'est être prêt à l'écouter au quotidien. Legyetek készen arra, hogy naponként figyeljetek, hallgassatok rá. C'est être prêt à voir sa gloire au quotidien. És legyetek készen arra, hogy meglássátok az ő dicsőségét napról napra. Sa présence est là, nous n'en sommes même pas conscients. Pedig itt van ugyan az ő jelenléte, de sokszor nem is tudjuk. Il se passe des choses. Történnek dolgok. Nous n'avons même pas conscience. És mi meg észre se vesszük. Sa présence le fait. Miért? Ezt az ő jelenléte teszi. Mais ces choses n'ont lieu que dans la mesure où tu t'y attends. De ezek a dolgok annál inkább történnek, minél inkább számítasz, vársz rá. Les apôtres s'y attendaient. Mert az apostolok erre számítottak. Les décisions étaient prises avec l'accord du Saint-Esprit. És úgy hoztak döntéseket, hogy a Szent Szellem beleegyezésével. Ils agissaient dans l'autorité du És a Saint-Esprit. Szent Szellem felhatalmazása alatt cselekedtek. L'onction était sur eux. Rajtuk volt a kenet. Les malades guérissaient. Meggyógyultak a betegek. Parfois sans même les toucher. Néha még meg se kellett őket érinteni. Dernièrement, j'ai fait une expérience assez particulière. Nemrégiben elég furcsa megtapasztalásom volt. Nous avons une sœur qui était oui, je peux dire, vraiment malade depuis des années. Van egy nőtestvér a gyülekezetben, aki már évek óta nagyon beteg volt. Et qui souffrait également. Elle était à l'hôpital. Elle était à l'hôpital tout peu de temps avant qu'on vit ce que j'ai vécu avec elle. És kórházban is volt egy kis idővel ezelőtt, mint a történet, amit majd most elmesélek. Et puis, il y a un jeune homme dans l'église qui avait anniversaire. És volt egy fiatalember a gyülekezetben, akinek éppen születésnapja volt. Et il voulait absolument que je vienne avec ma femme à son anniversaire. És ragaszkodott hozzá, hogy én a feleségemmel együtt jöjjek el a születésnapjára. Et alors j'ai dit, pour lui faire plaisir, j'ai dit, ok, je viens à l'anniversaire. Hát azt akartam, hogy örüljön, úgyhogy mondtam, jó, eljövök. Et cette sœur És ez a nőtestvér a entendu hallotta, que j'étais là-bas. hogy én ott vagyok azon a szülinapon, Étant aussi invitée, elle s'est dit, je vais lui demander de prier pour moi. és mivel ő is meg volt hívva, arra gondolt, hogy majd akkor megkérem a pásztort, hogy imádkozzon értem. Elle souffrait terriblement. Borzalmasan szenvedett.
Et puis lorsqu'elle est arrivée, És amikor megérkezett, elle s'est rendue compte qu'il y avait de la famille qui était là, il y avait des non-croyants, il y avait des amis au jeune homme, etc. Et donc elle ne pouvait pas simplement demander en plein milieu de tout le monde de prier pour elle. és akkor látta, hogy hát ez azért ez egy családi összejövetel, egy csomó nem hívő is van, meg minden, hát ezt most hogy venné ki magát, hogy most ott helybe imádkozzanak érte. Alors elle a fait quelque chose. És akkor a következőt tette. Elle dit, Seigneur, Azt mondta, Uram, dans ta parole, a te igédben il est dit que là où Pierre passait, az van megírva, hogy ahol Péter elhaladt, même son ombre guérissait les malades. még az árnyékától is betegek gyógyultak. Alors si je croise Samuel, Úgyhogy ha én most csak elhaladok a Samuel mellett, tu peux faire la même chose. te ugyanezt meg tudod tenni. Moi, j'étais à l'anniversaire Én egyébként csak egy szülinapra mentem el. pour fêter. Ott akartam ünnepelni. Je m'étais pas préparé à la maison, Nem készültem fel otthon, j'avais pas fait un temps de jeûne. nem böjtöltem előtte. Quand je vais à un anniversaire, moi je me réjouis. Ha az ember szülinapra megy, akkor hát bulizik. Hey, on va manger le gâteau, on va Mec. boire du toquet, on va faire quelque chose. Megesszük a tortát, iszunk egy jó kis tokait, hát ilyen. Vous pas, hein? Ti nem tudom. Si. C'est... Et puis voilà ce qu'elle me raconte. És akkor a következőt mesélte ez a testvérnő. À un moment donné, pendant l'anniversaire, Tehát zajlott a születésnap, j'ai cherché un bout de gâteau. én meg szerettem volna egy szelet tortát Et megenni. je passe à côté d'elle pour chercher le gâteau. És el is mentem, pont mellette haladtam el, ahogy mentem a tortáért. Et au moment où je passe à côté d'elle, És pont ahogy ott elmegyek elle est mellette, visitée. őt egyszer csak megérinti az Úr. Et elle était guérie. És ott helyben meggyógyult. Moi, j'ai aucun mérite. Ez abszolút nem rajtam múlott. J'ai aucun mérite. Ez nem miattam volt. Je peux même pas vous dire. Ezt nem mondhatom, hogy hát, ja. Moi, j'allais manger un gâteau. Én csak egy szelet tortát akartam J'étais enni. pas conscient. Nem is voltam tudatában. Mais Dieu a vu sa foi, elle. Isten azonban látta az ő hitét. Dieu a vu sa foi, elle. Látta az ő hitét. Parce que tout ce que nous vivons n'est qu'une grâce. Mert mindaz, amit megélünk, az kegyelem. Nous ne pouvons nous prévaloir de rien. Travailler avec l'Esprit ne signifie pas que nous avons mérité quoi que ce soit. Az, hogy mi együtt dolgozhatunk a Szent Szellemmel, az nem azt jelenti, hogy mi bármit is kiérdemeltünk volna. Travailler avec l'Esprit ne signifie pas que c'est parce que vous avez lu la Bible 5 heures, vous avez prié 6 heures chaque jour que maintenant l'Esprit va agir. Ez nem azt jelenti, hogy a Szent Szellemmel együttműködni, hogy mivel napi 5 órát imádkoztál és 6 órát Bibliát olvastál, na most akkor tudsz már együttműködni a Szent Szellemmel. Je dis pas qu'il ne faut pas lire la Bible, au contraire. Egyáltalán. Chaque serviteur de Dieu doit la méditer avec joie. Nem azt mondom, hogy ne olvassuk a Bibliát. Istennek minden szolgája örömmel tanulmányozza az igét. Chaque serviteur de Dieu doit se réjouir quand il peut aller prier. És Isten minden szolgájának örömmel kellene imádkoznia menni. C'est un privilège de pouvoir prier. Ez egy nagy megtiszteltetés, hogy imádkozhatunk. C'est une grâce. Ez kegyelem. C'est là dans le secret de notre chambre que notre Père qui est dans le ciel nous voit. És ugye mondja Jézus, hogy ott az Atya, aki a rejtekben is lát, az megfizet neked. Jésus n'a pas dit quand tu montes sur l'estrade, ton Père qui est dans le ciel te voit. Nem azt mondja, hogy amikor föllépsz a színpadra, akkor a mennyei Atyád lát téged. Non, non, c'est dans le secret de ta chambre. Hanem ott, a szobádban, a titokban. Parce que, en réalité, tu ne seras jamais plus que ce que tu es dans le secret de ta chambre. Mert valójában soha nem lesz belőle több, mint amennyi a szobádban, titokban elrejtve vagy. Regardez Pierre, Figyeljétek Pétert. le boiteux du temple est guéri. Meggyógyult a sánta a templomban. Il dira, pourquoi vous regardez nous comme cela? És mondja, hogy most mit néztek ránk így? Écoutez bien. Et il dit, comme si c'était par notre piété que cet homme fut guéri. Mint hogyha a mi kegyességünk által gyógyult volna meg ez az ember. En d'autres mots, Pierre ne dit pas, hey, regardez-nous, voilà ce qui se passe quand nous on vient. És nem azt mondta, hogy na nézzetek ránk, hát látjátok, amikor mi elhaladunk, mik történnek. Il dit pas, c'est parce qu'on prie 5 heures. Nem azt mondta, hogy hát ez azért van, mert napi 5 órát imádkozunk. Et on étudie la Bible tous les matins pendant 4 heures. És minden reggel 4 órán keresztül tanulmányozzuk a Bibliát. Et quand tu fais ça, voilà le résultat. És ha valaki ezt megteszi, hát itt az eredmény. Trop souvent, Túl gyakran. c'est ce qu'on a laissé penser. Ezt a látszatot keltjük. Combien de livres Hány olyan könyv van, tu les lis amiket... et tu as le sentiment
que s'il y a l'onction sur le serviteur de Dieu, c'est parce qu'il fait ça, il fait ça, il fait ça. Et si tu fais ça, ça et ça, tu auras le même résultat. Tehát könyveket olvasol, és akkor végül az lesz a benyomásod, hogy ahogy ott leírják, hogy igen, ha ugye ők ezt és ezt és ezt tették, ezért ez és ez történt. Tehát ha én is megteszem ezt és ezt, akkor majd az én szolgálatomban is megtörténik. Comme si notre spiritualité était méritoire. Néha úgy érezzük, hogy ilyen érdemszerző cselekedeteket tudunk tenni. Si l'Esprit travaille avec nous, c'est par grâce. A Szent Szellem viszont egyszerűen kegyelemből dolgozik velünk. Si l'Esprit travaille avec nous, c'est un cadeau. Az egy ajándék, hogy a Szent Szellem velünk dolgozik. C'est pas par nos mérites. Ez nem a mi érdemeink miatt van. Vous savez, un jour, j'avais un serviteur de Dieu. Egy nap találkoztam egy szolgálóval, Et puis, il a prêché sur la prière et l'onction et le résultat. prédikált az imádságról, a kenetről és ennek az eredményeiről. Et encore une fois, je crois que la prière, la preuve, c'est qu'on va faire une semaine. La prière est extrêmement importante, mais il a essayé de nous expliquer que ce qui se passait, c'était lié à ça. De ne értsetek félre, továbbra is nagyon fontosnak tartom az imát, például ezt az ima hetet is, és tényleg örülök neki, de ő úgy beszélt, hogy ami történt, az ugye annak az imának az eredménye volt. Et il nous a expliqué que toutes les nuits, il se levait de 3h à 6h du matin pour prier. És akkor azt mondta, hogy ő minden hajnalban 3 órakor, meg 6 órakor fölkelt imádkozni. Et moi j'étais assis sur ma chaise et je culpabilisais. Én meg ott ültem a széken, és nem győztem magam vádolni. Je dis, lui, il est spirituel. Na, ez egy szellemi ember. Parce que pendant que lui, il prie, toi, tu dors. Mert látod, miközben ő imádkozik, te meg alszol. Mais moi, je sais que si j'ai pas mon nombre d'heures de sommeil, Én viszont tudom magamról, hogyha nem alszom ki magam, nem alszom eleget, je suis insupportable. akkor elviselhetetlen vagyok. Et alors, je l'ai écouté. És akkor úgy hallgattam tovább, Et je me disais, mais comment il fait? és azon gondolkodtam, hogy Parce que csinálhatja. quand tu as fini à 6h, il faut continuer ta journée. Mert hát oké, 6 óráig, reggel 6-ig imádkoztál, na de onnan kezdődik a napod. Et nous, on a des frères et sœurs dans l'église qui ensuite partent travailler à l'usine, partent dans les hôpitaux et ceci et cela. És van egy csomó testvér, aki reggel 6-kor indul munkába, kórházban dolgozik, vagy valami gyárban. Je dis, mais comment il fait? És gondolkodtam, hát akkor hogy csinálja? Et un jour, j'étais seul avec lui. És egyik nap csak ketten beszélgettünk, Je lui ai dit, je suis impressionné. Hein, és mondtam neki, hogy hú, hát nagy benyomást tettél rám, parce que prier de 3h à 6h hogy hajnali 3-tól 6-ig imádkozni, et tenir toute la journée. és aztán egész nap még talpon lenni. Il dit non, à 6h, je vais de nouveau me coucher jusqu'à 10h le matin. Nem, azt mondja, nem így van, hát 6-kor visszafekszem, és reggel 10 óráig még alszom. Mais alors, Hát akkor ez nem olyan. ça, il l'avait pas dit dans la prédication. De ezt valahogy elfelejtette megemlíteni a prédikációban. On a tous culpabilisé. És pedig mindenki ott vádolta magát. Mais une fois qu'il m'a dit ça, moi je culpabilisais plus. És amikor ezt elárulta, akkor nem mondom, akkor nem vádolom magam tovább. Il n'y a pas d'œuvre méritoire. Nem tudunk érdemszerző cselekedeteket tenni. Le plus petit dans le peuple de Dieu revêtu du Saint-Esprit A legkisebb Isten népe között, ha telve van Szent Szellemmel, peut faire les choses les plus extraordinaires. a legnagyobb dolgokat teheti. Je suis sûr que les Thibaut, Benjamin vous expliqueront comment le Seigneur, ou expliqueront aux jeunes comment le Seigneur les a déjà de multiples fois employés. Azt gondolom, hogy Tibó és Benjamin is majd fognak arról beszélni, hogy hogyan használta őket már nagyon sokszor az Úr. Tout n'est que grâce. Az egész csak kegyelem. Tout n'est que grâce. Az egész kegyelem. Et Dieu veut vous conduire. És Isten akar minket Et Dieu veut vous vezetni, diriger. és akar irányítani minket. Mais il faut vous attendre à lui. De fontos, hogy erre számíts. Il faut que vous preniez conscience de l'importance du Saint-Esprit. Fontos, hogy tudatában legyél, hogy mennyire fontos a Szent Il Szellem. faut que vous vous rappeliez que le ministère de Christ n'a commencé avec puissance qu'à partir du moment où l'Esprit est descendu sur És lui. fontos, hogy mindig megemlékezz arra, hogy magának Krisztusnak a szolgálata is csak akkor kezdődött el hatalommal, amikor rájött a Szent Il Szellem. faut que vous vous souveniez que le même Jésus a dit à ses disciples, malgré qu'ils ont passé 3 ans et demi avec lui, És arra is emlékezzetek, hogy Jézus azt mondta a tanítványainak, miután már 3,5 évet eltöltött velük, ne quittez pas Jérusalem hogy ne menjetek el Jeruzsálemből, avant que vous ayez reçu amíg csak meg nem kapjátok puissance le Saint-Esprit. a Szent Szellem erejét. Ne quittez pas. Addig ne menjetek el. Moi j'ai attendu 30 ans, pouvait dire Jésus. Moi je l'ai attendu 30 ans, pouvait dire Jésus. Úr. Le Saint-Esprit.
Ja igen, és azt mondja, hogy én 30 évet vártam, hogy eljöhessek Jézusra, a Szent Szellem. Vous maintenant, n'essayez pas de partir et de faire les œuvres sans qu'il soit avec vous. És ti se próbáljatok meg úgy kimenni innen, és úgy folytatni Istennek a munkáját, annélkül, hogy rajtatok lenne a Szent Szellem. Mais une fois qu'il sera avec vous, De hogyha veletek van, alors vous deviendrez mes témoins. akkor viszont a tanúim Et lesztek. très souvent dans le mot témoin, on ne parle que de gens qui parlent. Mi sokszor a tanúság alatt csak azt értjük, hogy valaki, aki beszél. Mais vous devenez également témoin par une démonstration de puissance. De hát az is tanúság, amikor az Isten erejét bemutatod. En faisant des œuvres que l'on ne peut pas faire par la chair. Amikor olyan cselekedeteket hajtunk végre, amit testből nem lehet. Si nous disons que nous sommes enfants de Dieu, Ha azt mondjuk, hogy mi Isten gyermekei nous vagyunk, disons aussi que nous avons la nature de Dieu. akkor ezzel azt is mondjuk, hogy Isten természete van Si nous bennünk. avons sa nature, És hogyha bennünk van az ő természete, il nous a donné en proportion peut-être réduite, mais il nous a donné la capacité de faire des choses que la chair ne peut pas faire. és akkor adott nekünk képességet, lehet, hogy ez egy limitált dolog, de akkor is adott képességet arra, hogy olyan dolgokat tegyünk, amit a test nem tud megtenni. Aujourd'hui, quand on parle d'un Seigneur qui agit et qui intervient au quotidien, les gens sont surpris. És ma, amikor egy olyan úrról beszélünk, aki a mindennapokba beavatkozik, akkor az emberek meglepődnek. Mais si je suis enfant de Dieu, De ha én Isten gyermeke vagyok, je manifeste la nature de mon Père. akkor az én atyám természete nyilvánul meg bennem. Franchement, Őszintén. je vais vous poser une question. Hadd tegyek fel egy kérdést. Mesdames, Hölgyeim, imaginez que imaginez que votre mari rentre à la maison most képzeljétek el, hogy a férjetek haza tér, et qu'il soit tout heureux. és nagyon boldog. Ils disent, ma chérie, És azt mondja, hogy kedvesem, kedvesem, ma chérie, kedvesem, j'ai vu un oiseau. láttam egy madarat. Ah. Igen? Et là, il lui dit, mais c'était extraordinaire. De ez rendkívüli madár volt, C'était extraordinaire. különleges, Parce que j'ai vu un oiseau qui vole. mert olyan volt az a madár, ami repült. Là, la femme, elle dit, Akkor a felesége azt mondja, húha, gond van. pourquoi? Miért? Parce que c'est normal qu'un oiseau vole. Mert természetes dolog az, hogy egy madár repül. Ça fait partie de sa nature. Hiszen az a természetéből fakad. Personne n'est étonné qu'un oiseau vole. Azon senki nem csodálkozik, hogy egy madár repül. Si son mari était rentré en disant, j'ai vu une vache qui vole. Hogyha hazamegy a férj és azt mondja, hogy láttam egy repülő tehenet, hát az azért más. Là, c'est grave. Az már súlyosabb. Mais un oiseau, non. De a madár az repül. Parce que c'est dans la nature de l'oiseau de voler. Hát azért repül, mert ez ilyen a természete. C'est dans sa nature de siffler. Benne van a természetében, hogy énekel, Et c'est dans la nature de l'enfant de Dieu és benne van Isten gyermekének a természetében de manifester le royaume de Dieu az, hogy rajta keresztül megnyilvánul Isten királysága. par des œuvres surnaturelles. Természet feletti cselekedetekben. Il ne les cherche pas, c'est une conséquence. Nem azért, mert ezekre igyekszik, hanem azért, mert ez egy következmény. C'est pas un objectif, c'est une conséquence de la présence de l'Esprit. Nem cél, hanem következménye a Szent Szellem jelenlétének. Nous ne sommes pas obnubilés par ces choses. Nem szabad, hogy olyan görcsösen törekedjünk erre. Les apôtres ne passaient pas leur temps à enseigner ces choses. Az apostolok nem azzal töltötték az időt, hogy mindig erről tanítottak. Ils prêchaient la croix. Ők a keresztet hirdették. Mais ces signes De ezek a jelek venaient attester le message qu'ils avaient donné. bizonyságot tettek arról az üzenetről, amit ők elmondtak. Comme une signature de la part de Dieu. Olyan volt, mint hogyha Isten saját maga aláírta volna. Mes frères, mes sœurs, Testvéreim, vous verrez à quel point votre région sera bouleversée meg fogjátok látni, hogy az a vidék, ahol éltek, milyen érintést kap, lorsque vous vous laisserez encore plus diriger et que vous travaillerez avec le Saint-Esprit. hogyha jobban engeditek, hogy vezessen a Szent Szellem, és jobban együtt működtök vele. Lorsque vous écouterez ce qu'il vous dit. Amikor hallgattok arra, amit mond. Lorsque vous vous appuierez sur ce qu'il vous dit. Amikor arra támaszkodtok, amit mond. Dans les petites choses comme dans les grandes, vous verrez des choses qui vous dépassent.
kis dolgokban és nagy dolgokban is meg fogjátok látni olyan dolgokat, ami túlnő rajtatok. Et plus vous avancerez, És minél inkább előre haladtok, plus vous vous sentirez indigne. annál inkább érezni fogjátok, hogy milyen méltatlanok vagytok. Plus vous avancerez, Minél inkább előre haladtok, plus vous serez comme l'apôtre Paul qui dira « Mais je suis le premier des pécheurs ». annál inkább valahogy azt fogjátok mondani, amit Pál apostol is mondott, hogy én vagyok az első a bűnösök között. Parce que vous réaliserez, c'est pas votre grande spiritualité. Mert rá fogtok jönni, hogy ez nem azért van, mert olyan rendkívül szellemi emberek C'est vagytok, juste sa grâce. hanem egyszerűen csak az ő kegyelme. C'est juste sa grâce. Csak az ő kegyelme. C'est de cette manière-là qu'on a vu l'œuvre missionnaire au Sénégal démarrer. Szenegálban is így indult a missziós munka, ezt láttuk. C'est comme ça que j'ai vu l'église en Algérie grandir. Thibaut rentre d'Algérie. És így ugyanezt tette Isten Algériában, egyébként Tibó nem régen jött haza Algériából. Thibaut pourra vous témoigner ce qu'il a vu là. Majd lehet, hogy fog arról beszélni a Tibó, amit ott látott. Mais moi, je me souviens de ce que nous avions vu quand on est arrivé dans les années 97. Én csak arról tudok beszélni, amit akkor láttunk ott, amikor a Un pays à 1997. Un pays 1997-ben à mentünk, 100% musulman. mentünk oda Algériába, és 100%-ban muzulmán ország volt. Un pays dans lequel, entre 1990 et 2000, 200 000 personnes avaient été assassinées, dont la majorité par égorgement. És csak 1990 és 2000 között 200 000 embert mészároltak le Algériában, a legtöbbnek elvágták a torkát. Un pays dans lequel, lorsque nous avons eu les premières réunions, Ez egy olyan ország, ahol amikor az első összejöveteleket tartottuk, nous avions les volets clos, les portes closes. zárt ajtóknál és zárt ablaktáblák mögött voltunk, Quelqu'un surveillait l'entrée de la maison. és volt valaki az ajtóban, aki vigyázott a bejáratnál, Mais dans ce contexte-là, de mégis ezzel a háttérrel is. le Saint-Esprit se manifestait A puissamment. Szent Szellem hatalmasan megnyilvánult. Les hommes et les femmes étaient guéris. Férfiak és nők Et meggyógyultak, le sont encore aujourd'hui. és ma is gyógyulnak. Aujourd'hui, Ma, quelques années plus tard, néhány évvel később. où c'était inimaginable, Az akkor még teljesen elképzelhetetlen volt. l'État, il y a 2 ans, 2 évvel ezelőtt az állam vient de leur donner l'autorisation engedélyt adott nekik de bâtir une église. egy gyülekezet építésre. C'est la première autorisation depuis un siècle dans tout le Maghreb. Az összes Magreb országban, észak-afrikai országokban 100 éve nem adtak ki gyülekezetépítési engedélyt. Et ils ont maintenant une salle de 1200 places qui est És most van egy 1200 férőhelyes imaházuk. Elle est pleine. És tele van. Ils ont ouvert des églises. És új gyülekezeteket plántálnak. Des églises avec 200, 300, 60 membres. 200-300 fős vagy 60 fős La gyülekezetek. gloire de Dieu se manifeste. Isten dicsősége megnyilvánul. Ce qui est possible en Algérie est possible en Hongrie. Ami lehetséges Algériában, az Magyarországon is lehetséges. Mais ça ne sera que possible par l'Esprit. De csak is a Szent Szellem által. Laissez-moi terminer. Hadd fejezzem be. Juste par un témoignage. Csak egy utolsó Nous bizonyság. pourrions continuer à creuser, à observer ce que l'Écriture dit. Mais je crois que vous avez l'essentiel de ce qu'il vous faut. Én azt gondolom, hogy ti a lényeget tudjátok. En Algérie, justement, Algériában történt ez. mon beau-frère qui fait partie de notre équipe pastorale A rokonom benne van a pásztori csapatban. est arrivé dans une petite église qui se trouve dans un village. Algériában elment egy kis gyülekezetbe, egy falusi gyülekezetbe, Et pendant le culte, és az Isten tisztelet közben rentrent 2 femmes musulmanes totalement voilées, bejött 2 teljesen elfátyolozott muzulmán asszony. dont l'une était courbée comme ça. Az egyikük ennyire meg volt hajolva. Et puis le culte s'est terminé. Aztán véget ért az Isten tisztelet, Ils sont allés voir mon beau-frère en disant est-ce que tu accepterais de prier pour ces 2 musulmanes? és oda mentek, oda vitték a vejemhez, és kérdezték, hogy imádkoznál ezért a 2 muzulmánért? Et il dit bien sûr. És azt mondja, igen, sógorom, bocsánat, tehát sógoromhoz mentek oda. Et il va vers la première pour prier pour elle. És akkor oda ment az első asszonyhoz, hogy imádkozzon érte, Mais il savait pas que ce qu'elle vivait, que sa maladie était d'origine démoniaque. de akkor még nem tudta, hogy az asszonynak a betegsége mögött démoni aktivitás Elle est van. comme ça Így meg volt hajolva. depuis des années. Évek óta. Au moment où il prie pour elle, És amikor elkezdett érte imádkozni, tous ceux qui étaient là mindenki, aki ott volt, entendent un craquement. mindenki hallott egy recsenést. Son dos fait A háta így recseget, ropogott. et l'esprit méchant qui était en elle És az a gonosz szellem, ami benne volt, est sorti. kiment. Écoutez bien. Figyeljetek,
Il est directement rentré dans l'autre musulmane qui s'est courbée aussitôt. És azonnal belement a másik muzulmán asszonyba, és az asszony pedig emiatt azonnal így ugyanúgy meghajolt. Il a prié pour cette femme. Utána ő érte is imádkozott, Chassé l'esprit. és kiűzte a démont, Elle s'est relevée. fölegyenesedett az asszony, Elles étaient toutes les deux és mind a ketten ott voltak, bouleversées. teljesen felrázva. Aujourd'hui, Ma la mosquée du village est vide et l'église est pleine. a falunkban a mecset teljesen üres, és az imaház viszont tele van. Halleluja. Nous ne pouvons pas le faire. Ezt mi nem tudjuk megtenni. Ce sont des œuvres que seul l'Esprit de Dieu fait. Ezeket csak is Isten szelleme képes megtenni. Nous avons besoin de voir la gloire du Seigneur. Szükségünk van rá, hogy lássuk az Úr Fermons nos dicsőségét. yeux et prions un instant. Kérlek, csukjátok be a szemeteket, és imádkozzunk. Je ne sais pas si ma sœur est là pour le piano, peut-être, ou quelqu'un qui sait jouer au piano. Ha valaki esetleg, aki tud zongorázni, előre jönne. Jésus dit, si vous, Jézus azt mondja, hogy ha ti, méchants comme vous l'êtes, gonosz létetekre, savez donner de bonnes choses à vos enfants, tudtok jó ajándékokat adni a ti gyermekeiteknek, à combien plus forte raison mennyivel inkább le Père dans le ciel ad a ti mennyei atyátok donnera-t-il le Saint-Esprit à ceux qui le lui demandent. szent szellemet azoknak, akik tőle kérik. Le Saint-Esprit est ce merveilleux paraclète. A szent szellem az a csodálatos vigasztaló. Nous pouvons nous appuyer sur lui. Rá valóban támaszkodhatunk. Il est cette merveilleuse personne Ő az a csodálatos személy, qui nous connaît aki ismer minket, tellement mieux que nous-mêmes. sokkal jobban, mint ahogy mi magunkat. Il est celui qui peut vous diriger Ő az, aki képes irányítani téged. et qui veut le faire És ezt meg is akarja tenni. dans la mesure où vous le cherchez. És ezt olyan mértékben tudja tenni, amennyire te keresed ezt. Il est doux et sensible. Ő szelíd és érzékeny. L'un des symboles de l'esprit, c'est la colombe. És nem véletlenül a galamb az egyik jelképe a szellemnek. Et la colombe peut s'effrayer rapidement. És egy galamb könnyen megijed. Elle s'envole. És elrepül. En d'autres mots, il ne s'imposera pas. Ez azt jelenti, hogy ő nem erőlteti rád magát. Mais il est là cet après-midi. Il est là cet après-midi És ő most itt van ma délután. pour te dire, je veux te remplir. És azt mondja neked, hogy be akarlak tölteni téged. Je veux te conduire. Vezetni akarlak téged. Je veux te donner l'autorité. Fel akarlak hatalmazni. Je veux t'équiper avec mes dons. Fel akarlak szerelni az ajándékaimmal. Je veux t'enseigner. Tanítani akarlak. Je veux te consoler. Vigasztalni akarlak. Je veux te diriger. Vezetni akarlak. Mais je n'irai pas plus loin que toi tu le désires. De nem vezetlek messzebb, csak amennyire vágysz rá. Je ne t'obligerai pas. Nem foglak semmire kényszeríteni, Je ne te forcerai pas. és nem fogok semmit rád erőltetni. Cependant, Viszont tu ne pourras pas faire l'œuvre de Dieu nem fogod tudni elvégezni Isten munkáját sans ma présence, az én jelenlétem nélkül, sans mon secours. az én segítségem nélkül. Je suis là non pas pour te juger, Nem azért vagyok itt, hogy megítéljelek, elítéljelek téged, mais pour t'encourager, hanem hogy bátorítsalak, mais pour t'aider. és segítsek neked. Et tu verras alors És akkor meg fogod látni, fructifier látni fogod a gyümölcsözést. l'œuvre qui t'a été confiée. Gyümölcsözni fog az a munka, amit rád bíztam. Parfois, je te conduirai là où tu n'as pas envie d'aller. Néha olyan helyre foglak vezetni, ahova nincs kedved elmenni. Parfois, les choses ne se passeront pas comme tu l'as espéré. Időnként a dolgok nem úgy fognak történni, ahogyan remélted, Mais je ne fais jamais d'erreur. de én soha nem hibázom. Je sais te conduire. Én foglak téged vezetni, Si tu t'attends à moi. ha rám támaszkodsz. Je voudrais pendant un instant, pour ceux qui le désirent, És szeretném, ha most egy kis ideig azok, akik akarják, simplement prier.
csak imádkoznánk. À cet effet, j'aimerais juste, si vous savez que vous avez besoin, És ezért most arra kérlek, hogyha tudod, hogy erre szükséged van. de collaborer avec le Saint-Esprit. Szükséged van arra, hogy együtt működj a Szent Szellemmel. Si vous savez que vous avez besoin de répondre à l'appel de Christ qui dit « Pars pas de Jérusalem avant que tu n'aies reçu ». Hogyha úgy érzed, hogy válaszolnod kell arra a hívásra, ahogyan Krisztus hív, hogy ne menjetek el Jeruzsálemből. Si vous avez conscience maintenant à quel point vous avez besoin de lui. Hogyha tudatában vagy most annak, hogy milyen nagyon, mennyire szükséged van rá. Si vous ne l'expérimentez pas encore, Hogyha ezt még nem tapasztalod, ne vivez pas encore, ezt még nem éled meg, mais le désirez du fond du cœur. viszont szíved mélyéből vágysz rá, Je voudrais prier pour ceux akkor ezekért ti értetek szeretnék imádkozni. qui savent que Dieu les a interpellés.